Koncentrálj, mert nem kaphatsz ki. Próbogó jó, bet van alaszti. Nem veszhet el a win streak, baszki. A cél kapujában nem szabad feladni. Nyomjunk együtt egy Brawl Stars, ráfüttetek fullra. Brawl Stars, enemiknek bukta. Brawl Stars, soha meg nem unja. Brawl Stars, kell még néhány kupa. Brawl Stars, ráfüttetek fullra.